Varga Viktória vagyok, és üdvözöllek a csatornámon. Mivel egy nagyon szép esős hetünk van, ezért arra gondoltam, hogy csinálok egy kérdezfeleleket, és Instán kitettem, hogy mire lennétek kíváncsiak inkább. Az első lóra szavaztatok, és ezzel kapcsolatban tettetek fel nekem kérdéseket, amiket most meg fogok válaszolni. Szóval az első kérdés az, hogy mikortól ajánlod az első lovat. Igazából szerintem, amikor már szabadon tudsz lépni és ügetni segítség nélkül, akkor már el lehet kezdeni gondolkozni az első lovon. Nyilván a legjobb, ha a három alapjármódban már tudsz egyedül lovagolni, de ha lépni, ügetni tudsz, akkor már igazából el lehet kezdeni nehezelődni. Amíg csak futószárazunk, szerintem nem a legjobb ötlet lovat venni, mert mindenképpen kelleni fog segítség ahhoz, hogy felérkeld, hogy fel tudj ülni, hogy tudj vele dolgozni, és addig sokkal jobb lovaglóórára járni, és edző segítségét kérni ehhez. Hány éve ajánlott lovozni egy új lóhoz? Hát itt szerintem inkább a tapasztalat számít, mint az évek, hogy mennyire tudsz jól lovagolni, hogy haza akarod-e vinni, vagy bértartásba, az fontos, mert ha haza, akkor sokkal-sokkal több mindent kell tudnod, mint ahhoz, hogy bértartásba legyen. Ha bértartásba vinnéd, és tudsz a három alapjármódban biztosan lovagolni egyedül, és nyergelni, akkor simán jöhet az első ló. Az nem baj, hogy nem tudok még olyan jól lovagolni? Szerintem egyáltalán nem. Ha van melletted egy edző, egy oktató, aki tud segíteni a fejlődésben, akkor egy saját lóval sokkal hamarabb fogsz tudni tovább lépni. Összeszoktok, megismeritek egymást, és sokkal többet tud tanítani neked, mint bármelyik iskola ló. A következő két kérdést összevonnám, mert nagyjából egy témakört érintenek. Milyen lovat ajánlasz elsőnek, és mik a legfontosabb dolgok az első lónál? Szerintem a legfontosabb, hogy mindenképpen a képzettségi szintednek megfelelően válasz lovat. Ha még kezdő vagy, akkor mindenképpen egy idősebb, tapasztaltabb, nyugodtabb lovat kell választani, aki türelmes veled, és rengeteg mindent fog neked még az évek során tanítani. Ha már haladó vagy, és egyedül tudsz lovagolni, akkor az elvárásaidnak és a további elképzeléseidnek megfelelően kell egy lovat keresni. Például, ha ugrani szeretnél, vagy dílovagolni, ennek megfelelően kell nézni egy ilyen képességű lovat. Inkább tapasztaltabb, idősebb lovat ajánlasz, vagy lehet ilyen 2-3 éves is? Hát, ha kezdő vagy, mindenképpen a tapasztalt lóra szavazok. A 2-3 éves ló egy elég hosszú távú projekt. 2 évesen, ha a galoptól eltekintünk, meg nem ülünk lóra. 3 évesen is csak a képzése elején jár, úgyhogy vele még elég sokat kell foglalkozni ahhoz, hogy komolyabb munkát lehessen végezni vele. Úgyhogy ha egy hosszú távú projektet szeretnél, és egy olyan lovat, akit te magadra igazíthatsz, akkor simán lehet a 2-3 éves is. Tudsz olyan helyet, ahol megbízhatóan lehet venni viszonylag olcsón jó lovakat? Hú, ez szerintem az a kérdés, amire mindenki tudni szeretné a választ, úgyhogy nem. Jó lovat nem adnak olcsón, és az olcsó ló nem mindig jó. Ki lehet fogni, lekopogom, nekem is volt szerencsém vele, viszont nehéz. Ha megbízható lovat keresel, szerintem mindenképpen az ismerőseid körében kérdezősködj. Lovasoktatóknál, helyi lovardákban, ott ezért általában egész megbízható lovak kerülnek ki. De én, amikor lovat kerestem, egyébként a lovasok.hu-n nézelődtem, azzal viszont az a negatív tapasztalatom, hogy elég régi hirdetések is fent vannak, akár több évesek is, amik már rég nem élnek. Aztán Facebookos lovascsoportokban, ott viszont elég sok a kupec, ami miatt elég nehéz a lovak előéletét nyomon követni. Aztán a Rideline-on, a Gladys-t egyébként ott vásároltam, és a jófogás sem egy elítélendő dolog, viszont ott egész sok lovat adnak papír nélkül, ami nem a legjobb, és nagyon sok hazai tenyésztő van, amik tényleg megbízhatóak, és nagyon jó lovak tudnak tőlük kikerülni, viszont ez egy picit drága pár kategória. Az adásvételi szerződést csak 18 éven felüliek írhatják, vagy a ló tulajdonosa lehet kiskorú. Abszolút lehet kiskorú, én is kiskorú voltam, mikor az első lovamat megkaptam, 17 éves voltam. Ha papíros lovat vásárolsz, akkor az útlevél hátuljában van egy kis papír, ami a ló tulajdonos nyilvántartó betétlap. Ezt kitöltitek, aláírjátok, az útlevéllel együtt beküldítek a népihez, és utána nevedre is került a ló. Ha nem papírosat vásároltok, akkor mindenképpen írjatok adásvételi szerződést, és ha utána szeretnétek neki papírt készíteni, akkor ez szükséges a továbbiakban. Hol jobb tartani a lovat? Otthon vagy lovárdában? Hát ez egy elég nehéz kérdés. Én évekig voltam bértartó, és most december óta vannak itthon a lovak. Sokkal könnyebb volt, még bértartásban voltak.
Átmentem, foglalkoztam velük, lovagoltam rajtuk, megszeretgettem őket, és hazajöttem. Most viszont, amióta itthon vannak, rengeteg a munka velük. Minden reggel kelek, megetetem őket, kimennek a karámba, aztán délután kiganajozom az istállót, felcsöltöm a szénahálókat, megetetem őket, és ezzel elmegy úgy 2-3 óra a napból, úgyhogy még nem tudtam lovagolni, szóval rengeteg munkával jár, ha itthon vannak. Viszont nyilván teljesen más, és sokkal jobban kötődnek hozzám, mióta itthon laknak, és minden nap én gondoskodok róluk, de ez egy hatalmas nagy meló. Amíg bértartásban voltak, sokkal több időt tudtam csak a lovakkal foglalkozni, amit tényleg velük töltök, és dolgozunk együtt, vagy csak kiviszem őket legelni. Úgyhogy, ha minőségi időt szeretnél velük tölteni, amit tényleg csak rájuk szánsz, akkor én a lovardát javaslom. Mi történik, ha az udvarban tartanánk, és nincs pályánk? Nagy baj? Nem, igazából szerintem nem nagy baj. Az talán nagyobb probléma, hogy a lótársas lény, és mindenképpen jó lenne, ha nem csak egy ló lenne, hanem legalább kettő, vagy valami kis társaság lenne mellette, egy póni, legrosszabb esetben egy kecske. Lovagolni tudnál ott is, ahol napközben van a ló, vagy ha vannak jó terep lehetőségek felétek, akkor kimenni. A pálya egy nem rossz dolog, de nem feltétlenül szükséges. Nyilván ez is attól függ, hogy mit szeretnél vele, mert ha komoly munkát szeretnél, és nem hobbira szeretnél tartani, hanem mondjuk versenyekre felkészülni, akkor viszont elkerülhetetlen, hogy legyen egy pályátok. Vagy ha van a közeletekben lovarda, és van náluk esetleg pályabérlési lehetőség, az még egy jó opció lehet erre. Ha van egy ló, aki az én kedvencem, és eladó, viszont a barim lova, akkor azt helyes lenne megvenni, vagy nem? Szerintem igen. Én kifejezetten örülnék, ha tudnám, hogy a lovam a közelben van, és jó helyen van, és tudom, hogy szeretik, és gondoskodnak róla. Úgyhogy szerintem a barátod is jobban örülne, ha megbízható helyen lehetne a lova. Hogyan választjuk ki megfelelő lófelszerelést? Az első és legfontosabb, hogy eldöntsük, hogy milyen szakákban szeretnék lovagolni, mert mindegyik szakágnak más és más a felszerelése. A másik fontos, hogy passzoljon rád és a lóra is. A nyeregnél fontos az ülőfelület, hogy te kényelmesen elférj benne. Általában 17-es, 17-es, fels 18-as nyergeket szoktak használni, ez a standard. A másik pedig a marvas mérete. A 32-es az átlagos, aztán lehet ennél magasabb, maruló és ennél laposabb és szélesebb hátú. Van egy nagyon jó marmérő készülék, majd ide teszek be róla egy képet. A másik fontos pedig a kanter és az abla. Kanterok elég nagy intervallumban állíthatóak, kobos és fullos méretben kaphatóak lóra, esetleg X-fullosban, ha nagyon nagy fejű a ló. De ez azért úgy is látszik, hogy mekkora fejű az állat. A másik fontos az abla, amit a két szájszeglete közötti méretet lemérve fogunk megkapni. És az utolsó kérdés az, hogy milyen feladatot csináljunk, hogy mi hamarabb összeszokjunk a lóval. Szerintem a legfontosabb, hogy sok időt töltsetek együtt. Elég, ha leápolod, kiviszed sétálni, vagy legelni, vagy csak ücsörögsz vele a karámba, vagy a boxba. Elég, hogy minél több időt legyetek együtt, és érezzétek ki, hol magatokat együtt. Az még jó opció lehet, ha a reggel este te adod neki az abrakot, azt nagyon szeretik, és esetleg még a csatlakozást gyakorolhatjátok, mert nagyon fontos, hogy tiszteljen téged földről is, és a hátáról is, és lovagoljatok nagyon sokat. Remélem tetszett nektek ez a videó, és tudtam hasznosat mondani. Ha van kedvetek, kövessetek be Instán és TikTokon, leteszem majd a leírásba. Köszönöm, ha végignézted, egy következő videóban találkozunk, sziasztok!